Sziasztok! Ebben a vlogban egy portugál vidéki faluban megrendezett Mandula Fesztiválról lesz szó. Amikor kiköltöztünk Portugáliába, ennek a falunak a környékén laktunk, és ehhez a sárkány alakú tóhoz jöttünk ki egyszer 40 fokban nyáron. Ahogy a mostani felvételeken látszódik, ebben az országban tél környékén a legzöldebbek a területek, és ilyenkor van átlagosan 20 fokos hőmérséklet délután. Amikor nyáron voltunk ezen a környéken, majdnem megpusztultunk a melegtől, és a táj is teljesen sivatagos volt, de a mostani kis túránk teljesen üdítő. A remek időjárás ellenére a téli hónapokban csökken a turizmus, Algarve-ban pedig az emberek nagy része ebből él. Az Altamorai Mandula Virágfesztivált pont ezért szervezik ebben az időszakban. Február 2-án kezdődik és 4-éig tart. A művészetek, a gasztronómia és a virágba borult fák hihetetlen, de több ezer embert vonzanak erre az apró településre. Mi is nagyon szeretjük a portugál vidéki fesztiválocskákat, sikerül mindig valami újjal megismerkednünk. Ízekkel, művészekkel, szokásokkal, stb. Nagyon szeretem a zenét. Ezeken a fesztiválokon egymást érik a portugál zenészek előadásai. Az egész nap nagyon zajosan és pezsgőn telt. Itt a bódéban kis 3 euróért meg is vásároltuk a belépőt, kaptunk hozzá Repoharakat, korszalagot, fesztiválútmutatót. Lehet belőle vedelni. Ennyi. Úgyhogy tök jó. Rakjuk fel. A Barbara ráveti magát minden legelső mandulafára. Mindegyiket bevizsgálja. Nem csupán tápiószecsői fénykecskék, de itt portugál virágkecskék is találhatóak. Igen. Helyi érdekességek, finomságok, bőrdíszművek. Micsoda kolbász. Nagyon jó illata van. Vegyünk egy ilyen kolompot a nyakunkba, hogy mindig tudjuk, hol jár a másik. Biztos hallatszódik tőle. Amúgy jó kapafejek vannak. Jó kapafejek vannak? Hol szeretnél kapálni? Barbie sajnos nem tudta, hogy milyen kapaélekről beszélek, de utána legalább kifigyeltük és felfedeztük a dombtetőn ezeket a fantasztikus gyapjas kecskéket. Kicsit sajnáltam az állatkákat, viszont nem tűnt úgy, hogy zavarja őket a tömeg és a zaj. Aminek örültem, hogy állatsimogató nem volt, így maradt nekik egy kis privát szférájuk. A rendkívül széleskörű mezőgazdasági ismereteinket a mini kiállításon bővítettük, ahol régi mezőgazdasági eszközöket és termékeket mutattak be. A portugálok egyik nagy kedvenc anyaga a parafa, rengeteg dologhoz használják. Meglepődtem, hogy a mezőgazdaságuknak is szerves része volt. Az mind parafa.
Parafabolta élvédő, parafaszék, parafakés élvédő, Dugó, fadugó, parafadugó, tata. Bocsánat. A parafát egyébként a fesztivál területén is felhasználták, és a még nem virágzó vagy kiszáradt fákat parafából készült virágokkal díszítették, de voltak papírból és kupakból készült virágok is. A dekor és a zene miatt néha úgy éreztem, mintha egy igazi régi vidéki lagziban lennék, ugyanakkor gyerekkorom búcsú élményeit is felidézte. Itt a portugál vursliba kézzel hajtja a Pali a vidéki óriás kereket. Mennyire durva már. Milyen alkarja lesz majd egy idő után. Vagy már lehet, hogy már most is van. Erre a bácsi is mondja, hogy nézzünk el erre. Nézzük meg, van fartúrás, mutasd meg neki. Fartúrást? Aha. Így mutatod. Bármennyire is nem a kaja az első dolog, ami eszembe jut erről a szóról, ez a fartúrás annyit jelent, hogy harapnivalók vagy snackek. A portugáloknak egyébként isteni jó ízlésük van, ha kajáról van szó, és az étel minőség és íz is minden esetben magasan kiemelkedő. Egyedül a bifana nevű szendvicsük nem tetszik, mert húson kívül nincs benne semmi más, így nekem egy kicsit száraz. Nekem nagyon szimpatikus, hogy ezeken a mulatságokon az ételek általában nem drágábbak, mint egyébként. Az árak kb. Egy átlagos kajálda árai szintjén mozognak, 8 és 20 euró között. A legtöbbször elég nagyok az adagok is, én nem szoktam tudni megenni. A finomságokat pedig bátran öblítsétek le helyi sörrel. Én nagy borkedvelő vagyok, viszont nagyon szeretem a portugálok Sagres nevű sörét is, bár sörök terén nem túl mérvadó az ízlésem. Hely! Portugália legnépszerűbb terepjárója a Mitsubishi L200-as típusú személygép terepjármű. Eredetileg főképp a mandulafákra voltunk kíváncsiak, ezért úgy gondoltuk, hogy megkeressük a túraútvonalakat, amiket javasoltak az interneten. Az egyik egy 5 kilométeres hosszúságú, a másik pedig 20. Felszálltunk a drónnal, hogy megnézzük, melyiken lenne érdemesebb elindulni, hogy megcsodáljuk a virágáradatot. Én egy picit másképp képzeltem el az egészet, azt hittem, hogy rengeteg mandulafa lesz mindenhol, sorokba ültetve, és végig köztük fogunk járkálni. Ehhez képest nekem egy kicsit fájt, hogy keresgélni kellett őket. Az egész környéken volt mindig egy-két egyed, de a nagyobb ültetvények felfedezéséhez meg kellett dolgozni. Viszont a látvány szerintem mindenhogyan csodálatos volt, és végre élvezhettük és bejárhattuk a pisztáciaszínekbe öltözött tájat. Portugália késő ősztől tavasz végéig a leggyönyörűbb, és felfedezni is ekkor érdemes. A nyár beköszöntével itt délen a táj eléggé sivatagossá és kopárrá válik, hiányzik belőle az élet. Ilyenkor viszont megtelik színekkel, virágokkal és illatokkal. Ilyenkor az életritmusa is kicsit más, kevésbé lomha, mint nyáron, bár én azt is szeretem. Szóval, ha nem csak a tengerpartos napozós kikapcsolódásért vagytok oda, hanem szerettek nagyokat túrázni és érdekelt titeket Portugália igazi arca, akkor inkább október és május közé tervezzétek az utazásotokat. Mennyi méhecske.
így készült. Mesterfelvételek. Miután kigyönyörködtük magunkat a virágzó fákban, visszamentünk a fesztiválra, ahol belehallgattunk az utolsó fellépők előadásába, viszont az nem tetszett annyira. Így a naplemente fényei közt hazaindultunk.